tejto oblasti točné zastúpenie žien v rozhodovaní. Sajnálatosnak tartom, hogy nem került az egyeztetett javaslatba az, miszerint a kiskorúak útlevele a saját személyes adatokon kívül tartalmazza az értük felelősségre személyeknek vagy személynek adatait. Ha facoltà di intervenire la relatrice onorevole Bauer. Prego. Ďakujem pekne, pán predseda, vážený pán komisár, kolegyne, kolegovia. Rozdielne odmeňovanie mužov a žien nie je novým problémom. Vyše 50 rokov má článok Rímskej zmluvy, ktorý zakázal diskrimináciu v odmeňovaní mužov a žien. Podľa zákona veľkých čísiel však pretrvávajúce rozdiely v hodinových hrubých mzdách nie sú zdôvodniteľné. In 2004 heb ik Edith gevraagd om onze club te versterken die sociaal beleid en werkgelegenheidsbeleid doet. Edith is een ongelooflijk competent collega. Ze is een aardig mens, maar ze heeft met name hart voor de zaak. Hart voor sociale zaken en ook heel competent in het bevorderen van alles wat met werkgelegenheid van doet. Edith is gewoon een heel aardig mens, een goed mens, deskundig, intelligent. Ak by sa rozdiely v zárobkoch znižovali existujúcim tempom a nenarastali by z času na čas, vyrovnali by sa možno po viac ako ďalších 70 rokov. Bauer Edita az Európai Parlament egyik legkiválóbb teljesítménynyújtó képviselője. Különösen két területet emelnék ki, a szociális és a foglalkoztatás kérdéseinek egyik legjobb európai szakértője, és másrészt bizonyította, hogy a nemzeti kisebbségek egyenjogúságának, a nemzeti kisebbségek jogai védelmének következetes harcosa, végig fellépett valamennyi európai nemzeti kisebbség a felvidéki magyar nemzeti közösség érdekében. Transformujú do rozdielov v penziách a v konečnom dôsledku vyústujú do toho, čomu hovoríme, že chudoba má ženskú tvár. A nők helyzetéről az elmúlt héten március 8-a kapcsán sok szó esett. A közhelyek mellett azokról a gondokról is beszéltek, amelyek az átlag mögött a strukturált szemléletmód következtében válnak láthatóvá. A nők nem élnek azonos körülmények közt, különböző adottságúak, lehetőségeik, problémáik is különbözőek. Με την Edith Bauer συνεργαστήκαμε στο πλαίσιο της Επιτροπής Γυναικών, αλλά και σε άλλους τομείς όπως της πολιτισμικής ποικιλομορφίας. Όλοι οι συνάδελφοι την εκτιμούν και την αναγνωρίζουν γιατί αφοσιώνεται σε αυτό που κάνει και έχει ένα ανήσυχο χαρακτήρα και ένα πνεύμα συμφιλίωσης και κοινής συνισταμένης, έστω και για δύσκολα θέματα. Ελπίζω ότι θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε και στο επόμενο κοινοβούλιο, διότι είναι μια ιδιαίτερη ευκαιρία για όλους μας να την έχουμε μαζί μας. Meg az ehhez szükséges, rugalmasan működő háttérszolgáltatásokat, esetenként például a közlekedési feltételeket. J'ai le grand privilège et le grand honneur de travailler pour Edith Bauer depuis qu'elle est coordinatrice à la Commission des droits de la femme du Parlement européen pour le groupe PPE-DE. Il s'agit en fait d'une tâche extrêmement difficile car c'est une commission très politique et très sensible dont les décisions engagent l'avenir de tous les Européens et toutes les Européennes et l'avenir de l'Europe. Il faut de grandes qualités pour faire ce travail, car il faut obtenir des consensus entre les membres du groupe, qui sont 288, c'est le plus grand groupe du Parlement européen, avec les autres groupes politiques également. Edith Bauer est parvenue parfaitement à faire ce travail, parce qu'avec ses grandes qualités, que tout le monde lui reconnaît. Élő nők helyzetét jobban figyelembe kell venni. A mulasztásnak ugyanis messze menő következményei vannak. S Edith Bauer som spolupracovala vo výbore pre rovnosť príležitosti a ženské práva. Edith disponovala múdrosťou, ktorú získala v Národnom parlamente a slovenskej exekutíve. Priniesla nový pohľad, flexibilitu do európskej legislatívy. Pevne verím, že odporúčania, ktoré zakotvila vo svojich správach, bude môcť využiť aj v budúcnosti. Že zmeny v tejto oblasti sú pomalé, ako to ukazuje napríklad aj vývoj rozdielov medzi platmi mužov a žien. Výskumy jasne ukazujú, že zlom nastáva po príchode detí. Kariéra mužov a žien od tohoto zlomového bodu naberá odlišný smer.